Szevasztok! Itt vagyunk a csodás Bledi tavon. Harmadik nap reggel, 2 napig semmi, és most reggel elhúzta. Gyertek, nézzétek meg! Egy csodálatos kelyes. Nem 14 kg feletti a súlya. Mutatom is nektek. Gyönyörű hal. Nagyon örülök neki. Gyönyörű. Csali angyal sikerült fognom, az a Krakennek a Karma Spice 16 mm-es boilja, egy szem kis gumikukoricával kikönnyítve. Gyönyörű hal.